Idén június 21-én is megrendezésre került a múzeumok éjszakája, ahol egy karszalag segítségével korlátlanul, teljesen ingyen bármilyen múzeumot meg lehet látogatni. De milyen helyekre is juthatunk el ezzel? Tartsatok velünk és megnézzük! Körülbelül 20 óra környékén érkeztünk meg a ligetbe, ahol már javában zajlott az élet. Első állomásunknak Vajdahunyadvárát néztük ki magunknak, ahol megnéztük a toronytúrát és a mezőgazdasági múzeumot is. A toronytúra után tovább sétáltunk a mezőgazdasági múzeumhoz. Mielőtt bementünk volna, arra lettünk figyelmesek, hogy egy kis lósétáltatás is volt itt. Később aztán bejutottunk. Jóval többen voltak itt, mint amire számítottunk. Szinte mindenhol körülnéztünk, ahol csak lehetett. Később hirtelen a semmiből belebotlottunk egy kreatív részlegbe is, ahol saját fürdőbombát lehetett készíteni. A hosszas nézelődés közben megtaláltuk a másik toronyba vezető utat is, ahonnan csodás panoráma nyílt egész Budapestre. Nézelődés közben egy kis fáklyás felvonulást is észrevettünk. Később átnéztünk a Magyar Zeneházához is. A bejáratnál egyből felfigyeltünk arra, hogy egy nagy előadás zajlik itt. Be is mentünk ide. Az előadás végén egy kis autókázás után elmentünk az Aeroparkba is. Az éjszaka kellős közepén sosem voltunk még a reptér környékén, de most, hogy itt vagyunk, egy igazi egyedülálló élményben volt részünk. Az Aeropark social media posztjaiban írtak arról, hogy beindítják a régi gépek motorjait is, de sajnos ezeket nem tudtuk már elkapni. Azonban be tudtunk szállni az összes olyan repülőgépbe, amikbe csak szerettünk volna. Azt is szerencsénk volt még végignézni, ahogy a repülőket is lemossák. A programok végén el is fáradtunk, és el is indultunk haza. Na, szerencsésen itthon is végre kipihentük a tegnap estét is. Nagyon élveztem a tegnapi programot, és köszönöm szépen a lehetőséget. Nektek pedig külön köszönöm a megtekintéseket, további szép nyarat mindenkinek, sziasztok! Talán legközelebb is!